a legjobb méregtelenítő és vértisztító hatású gyógynövényünk. Melyik lesz ez? Tarts velem, és megmutatom. Ez a diófa levele, a Juglans regia. Erős gyulladáscsökkentő és összehúzó hatása van. Gyomorhurut, bélhurut és hasmenés ellen is használjuk. Magas vérnyomás ellen és vértisztításnál is alkalmazzuk. Segíti a nyirokáramlást és étvágyjavító, féregűző hatása is van. Külsőleg alkalmazva kelések, fagyások és bőrkiütések ellen alkalmazzuk. Zsájával kombinálva aranyér elleni fürdő készíthető belőle. Torokgyulladás esetén szintén zsájával kombinálva gargarizáljunk vele. Fogényvérzés esetén öblögessünk vele. Szemgyulladás esetén borogatást készítsünk belőle. Izzadás ellen külsőleg alkalmazva is nagyon hatékony. Elkészítése minden esetben főzéssel történik, ugyanis magas a csersav tartalma, a tujon, a gallusz és az ellágssavak tartalma is.